Terű-terű asztalkám. Készült a Grimm testvérek meséje nyomán. Volt egyszer, hol nem volt. Volt egy szegény özvegyember. 3 fia volt neki. Egy födél alatt lakott velük. Nem ő, hanem... Gyerünk csak előre! Hanem... Előre! Jó reggelt, Götz! Ő az. Jó reggelt, Imme! A legidősebb fiát Jokölnak hívták. A középsőt Emilnek. A legkisebbet meg úgy hívták, hogy... Max! Hol ott te? Mit csinálsz ott fenn? Húzóckodok! Lotte, mi lesz már? Lotte láttán Max mindent elfelejtett. Azt is, hogy azért mászott fel a fára, hogy fagyöngyöt szedjen neki. Lotte. Azt is, hogy igazából a kecsketejet kellett bevinnie. És azt is, hogy ideje volna lemászni a fáról. Már megint. Max, hol van a tej? Rögtön viszem. A kecskét Bertának hívták, és tréfás kedvű állat volt. Bár eddig ezt senki sem vette észre. Jaj, ne. Max, a tej! Hát, ezt feldöntötte. Sajnálom. Semmi baj. Bárkivel megtörténhet. De Maxtal mindig történik valami. No, akkor indulunk. Fiúk, nem szívesen engedlek el titeket. A forgatókönyvet írta David Ungurájt. Persze, apa, tudjuk jól. Te meg itt Zene maradsz. Andreas Weidinger és Christoph Zingébel. Soha nem kapsz ilyen kemény barackot. Így indult vándorútra a 2 idősebb fivér, hogy valamilyen mesterséget tanuljon. Sok szerencsét, fiúk! Apa, miért nem mehetek vándorútra én is? Már megint kezded. Én is dolgozhatnék. Pénzt kereshetnék. Te? Igen. Tudod jól, hogy ezt kívánom a legjobban. Végre világot látni. Ahhoz is balkezes vagy, hogy kecskét fejjél. Ha világot akarsz látni, akkor vidd ki Bertát, hadd legeljen a patakmenti réten. Nem vagyok már gyerek. Fényképezte Ludwig Franz. És úgy érzem, hogy nagy dolgok várnak rám a világban. Kalandok, idegen országok. Áthajózhatnék a 6 világtengeren. Kalózokkal vívnék, és végül... Ha jól tudom, 7 van. Mi? 7 világtenger van, és nem 6. Persze, tudom, hogy 7 van, amíg a 8-at fel nem fedezik. De nem akarok túl soká távol maradni. Rendezte Ulrich König. Miért akarsz ennyire elmenni? Mert férfi vagyok. És a férfiak vándorútra mennek világot látni. Most meg mit somolyogsz? Éppen annyi idős vagy, mint én. És ha te férfi volnál, akkor én nő volnék. Mi az, hogy ha te férfi volnál? Férfi vagyok. Lotte! Mennem kell. Jól laktál? Nem fér belém több fűszál, ne. Jó. Ha valóban vándorútra mész, valamikor visszajössz, ugye? Becsszóra. Talán 5 világtenger is elég lesz. Vagy 3! Na? Ezúttal nem követtél el hibát? Nem én. Különben se nehéz dolog egy kecskét jól lakatni. Jól lakott, már nem fér bele több fűszál. Dehogy laktam, csak pároknál ugrálhattam. Egy levélre nem akadtam meg. Miket beszélsz? Éhes vagyok. Ej, Max. Hazudik? Még a legegyszerűbb feladatot sem bízhatom rád. De egyfolytában legelt. Éhes vagyok.
Csak a baj van veled, fiam. Te jobban hiszel a kecskének, mint nekem? Úgy lopakodsz ki a házból, mint egy tolvaj. Mi más csinálhatnék? Ha te egy kecskének hiszel, és nem nekem. Miért hazudna a kecske? Mert én igazat mondok. Hogy boldogulsz egyedül idegenben, el is pusztulhatsz. Bebizonyítom, hogy viszem valamire. Hát menj. De csak akkor gyere haza, ha valóban vitted valamire. Egy nappal se előbb. Mi történt, Max? Azért jöttem, hogy elbúcsúzzak. Elmész? Már is? Azt hittem, ráérsz vele addig, amíg mi... De hát megígértem, hogy visszatérek. És ez így is lesz. Várj! Csak ennyi van. Köszönöm. Tessék, hogy el ne felejts. Hogy én elfelejtelek. Én aztán nem. Soha. Így indult el vándorútra Max. Életében először volt egyedül, és messze az otthonától. Nagyon egyedül, és nagyon messze. Van ott valaki? Ki vagy? Ki vagy te? Ki vagy talán... Talán egy farkas? Vagy egy medve? Vagy egy szellem? Azt hiszem, jobb lesz, ha most visszafordul. Egy kutya. Hova bújtál? Gyere elő, te hamis dög! Ha megtalállak, palacsintává lapítalak. Nem haraphatsz büntetlenül a kezembe. Hol bujkálsz? Gyere elő, hamis dög! Isten verte korcs. Ezt megúsztad. Mit lármázol ilyen korán? Pálinkás jó reggelt kívánok! Kik maguk? Az a kérdés, hogy te ki vagy.
Mert a mi erdőnkben jársz. És aki az erdőnkben jár, annak fizetnie kell. Ez itt a szabály. És aki szabályt szeg, meglakol érte. Tehát maguk rablók? Ó, rablók. Mi az a csúnya szó? Üzletemberek vagyunk. De nekem nincs semmi. Csak egy szegény vándorlegény vagyok. És mi van abban a batyuban? Semmi sincs benne. Semmi. Esküdni mernék, hogy ez a szag kolbászi. Füstölt kolbászi. Én nem érzem. Nem akarsz üzletet kötni velünk? Üzletet? Nos, megvesszük a batyut tőled. És mit kapok cserébe? Lehet például az életed. Ez az. Mi megkapjuk a batyut, és meghagyjuk az életed. Ez tisztességes ajánlat. Vigyázz! Átultak! Kapjátok el gyorsan! Hová siet így, tisztelt úr? Ha kedves az élete, fusson el! Én nem félek semmitől és senkitől. Ahó, üzlet felé. Add ide, a batyudat. Előbb engedje el a kutyát. Ez nem hiszem, hogy jó ötlet. Honnan tudjuk, hogy becsületes vagy? Ez az. Add ide a batyut, aztán odaadom neked a kutyát. Becsület szóra. Becsület szó? Üzletemberi becsület szavamra. Na. Aj. Elosztjuk. Testvériesen. Nem. 3 egyenlő részre. Nem morgó vadállat ez, pajtás. A gyomrom kordult egyet. Nagyon éhes vagyok. Tudom, hogy te is. Hé, hová szaladsz? Csinálj egy kis helyet. Itt a kalács. Kalács. De jó nekik. Azt hiszem, áfonya van benne. Hé, kutya, hová mész? Na, te meg ki vagy? Oh. Állj meg! Állj, de nyomban! Állj meg! Állj, te tolvaj! Ó, a szép kalácsom. Süssél másikat! Az utolsó tojásainkkal sütöttem. Na nem, hiszen ez lopás. És mi nem vagyunk tolvajok, te kis rabló. Így foglak nevezni, rablónak. Büntetésül. Mit gondolsz, rabló? Törjünk belőle egy kis darabot? Nem. Ilyesmit nem szabad csinálni. Vagy olyanok vagyunk, mint az erdei rablók. Én nagyon sajnálom, hogy a barátom meglopta magukat. Tessék. Amúgy nem rossz állat a kutyám. Csak éhes, ennyi az egész. Ne haragudjanak ránk. Nem is tudom, mit mondjak. Viszontlátásra. Állj meg, várj csak! Hogy hívnak? Max. A te gyomrod kordult ekkorát? Aki éhesen is ilyet tesz, az biztosan jó ember. Gyere, ülj le és egyél velünk kalácsot. Komolyan mondja. Én is ezt kérdezem. Igen. És mi lesz rablóval? Hol van rabló? Sehol. A kutyám neve rabló. Akkor ő is kap egy kicsit. De nem kalácsot. Dehogy nem. Gyere, rabló! Ez a legjobb kalács, amit valaha ettem. Ugye nem falubeli vagy? Nem. Vándorúton vagyok, hogy mesterséget tanuljak. Nem vagy még kicsit fiatal hozzá? Úgy beszél, mint az apám.
Szorgalmas vagyok és erős, és elég nagy, hogy tanulni kezdjek. Milyen mesterségre gondoltál? Hát ezen nem gondolkoztam még. Meg túl fiatal vagy. Lehetnél Szabó, mint az uram. Szabó? Igen. Miért is ne? Lenne kedvem hozzá. Nem fizethetnénk ugyan semmit, na de... Egy garast se. Már csak adósságunk van. De kaphatnál nálunk kosztot és szállást. Akkor benne vagyok. Rabló, hallottad, mekkora szerencsém van? Beállok Szabónak. Így aztán Max számára új élet kezdődött. Sokkal nehezebb volt azonban kitanulni a szabómesterséget, mint képzelte. És nem csak neki kellett türelmesnek lennie. Próbáld meg újra. Jó. Próbáld meg újra. Kész. Próbáld meg újra. Kész. Tudom. Próbáljam meg újra. Na, hogy halad a gyerek? Rettentően kétbalkezes. Max igazán jó fiú. De sose lesz belőle jó Szabó. És amíg Max erősen küszködött, hogy Szabó legyen, bátyja Jokl az asztalos mesterséget tanulta ki. Kész is van. Az első székem. Hát, lássuk milyen. Azt mondtam, hogy széket csinálj, vagy azt, hogy hintaszéket? Széket. Akkor próbáld meg újra. Emilnek, a harmadik fivérnek, aki egy molnárhoz került, eleinte szintén nehéz dolga volt. No, nézze csak meg. Fiam, mit örlünk, lisztet vagy korpát? Lisztet? Tanuld meg. A jó liszt olyan finom, hogy még teljesen szélcsendes napon is le lehet fújni a tányérról. Láss neki. Próbáld meg újra. Így múlt el egy egész év, és ez alatt a három fivér derekasan igyekezett kitanulni a mesterségét. Itt is van, gyere, Lotte. Képzeld, Staller gazda megházasítja a fiát. Na, éppen ideje, gratulálok. Kit veszel? Lotte, tudod, hogy mióta meghalt az apád, nem győzzük mi ketten a munkát. Arra gondoltunk, kislányom, hogy te és... én? És Johann, hogy én menjek hozzá. Igen, hisz gyerekkorod óta ismered. És sokkal több földünk van, mint nektek. Még üzletnek sem lenne akármilyen. Üzletnek? Igen. De hát, szeretnünk is kell egymást. Én nagyon bírnálak szeretni. A szerelem magától is megjön. Engem se kérdezett meg senki. Beszélek vele. De ne halogass sokáig, a fiúnak asszony kell. Bízza csak rám. Lotte, érts meg engem. Hogy teheted ezt velem? Johann talán nem az a férfi, akiről álmodtál, de ő meg az apja segít nekünk. Nem kell másik férfi, ott van nekem Max. Felejtsd el azt a koldus kétbalkezes maflát. Meg lehet, hogy vissza se jön. De megígérte nekem. Johann dolgos legény. Megfogja a munka végét. Ez a házasság el van döntve, és te hozzámész Johannhoz. Mikor Max nagy keservesen mégiscsak megtanult bánni a tűvel meg a cérnával, egy szép napon megvarta az első lábravalóját. Kész van? Na, rabló, hogy tetszik neked? Mi az ördög ez? Tisztességes Szabó ilyen lábra valót szab és var.
Elismerem, hogy az enyém egy kicsit más. Egy kicsit? Ez még csak nem is hasonlít rá. Ki venne föl ilyen gatyát? És ha fölvenné, akkor ez a zsák rögtön le is csúszna róla. De a lecsúszás ellen van itt valami. Mi van megint? Ez így nem mehet tovább. Mi ez az izé rajta? Az én találmányom. És a neve? Pántos lábravaló. Tessék? Így nem csúszik le többé. Na, hogy tetszik a munkám? Elfogyott a tudományom. Talán igaza volt az apámnak. Semmire se vagyok jó. Akkor soha nem mehetek haza. És Lottét se láthatom többé. Jaj, rabló. Jó napot, Klopstock uram! Kapott hírt Maxról? Nem, semmit. Mi baja? Úgy látom, rossz kedvű. Hölgyem, miért lenne jó kedvem? Mióta Max elment, itt vagyok egyedül Bertával. Talán túl szigorú voltam a fiamhoz. Csak mert Bertát nem legeltette rendesen. Aznap mielőtt elment? Igen. Láttam, hogy rendesen legelteti. Mit beszélsz? Berta egész idő alatt legelt. De hát az nem lehet. Ő maga mondta. Nem fér belé már egy árva fűszál sem. De akkor Max mindent jól csinált. El kell néha egy kis tréfa. Téged kellett volna megbüntetnem. Még hogy egy levélre se akadtál. Gyere ki! És tűnj el, gonosz jószág! Te hazudozó! Kotrodj! Ne is lássalak többet! Max vissza fog jönni. Miért vagy ilyen biztos benne? Mert megígérte nekem. Az uraság! Biztosan a pénzért jön. De hát semmink sincs. Vegyétek elő a legszebb szöveteket, én majd beszélek vele. Isten hozta, nagyságos úr! Miben lehetünk szolgálatára? Nagyon jól tudják. Fizessenek végre, vagy ki a házamból. Csak még egy kis időt kérünk. Időt? Volt idejük elég, de most már elfogyott a türelmem. Az adósság fejében elvisszük a holmiukat. Hinc, kunc? Kérem, kifizetünk mindent, amint egyenesbe jövünk. Ezt mondják már 2 éve. Megteszünk mindent, amit csak tudunk. Ne, ezt ne. Kérem, ezt ne. Mi az? Mi történt? Nem akarja ideadni. Ez nem érték, nagyságos úr. Nem ér semmit. Mi van benne? Nem nyílik ki. Igen. A tapintásra egy darab fa. Igen. Ez semmi, csak egy értéktelen fadarab, igen. Az apámtól maradt rám emlékbe. Vidd csak a kocsiba. Ne. Látom, szüksége lenne egy új lábravalóra, uram. Ez itt már egy kissé elkopott, és nem is illik önhöz, igaz? Az uramnak van olyan, ami jobban áll önnek. Hát, ha van szép lábravaló a méretemre, akkor adok talán egy kis haladékot. Hinc, kunc, álljatok meg egy percre. Kegyes hozzánk, uram. Biztosan nem fogja megbánni. És ha egyik lábravaló se illik rá? Egy biztosan. Nem és nem. Ez sem illik rám. Nézze, itt budgyot vet, itt megszorít. És ráadásul örökké lecsúszik. Lecsúszó lábravalót nem viselhetek. Nos, hát ön nem átlagos alkatú férfi, hanem egy kissé... Igen. Hogy is mondjam, némileg... Igen. Különleges alkatú. És van lábravalójuk az én különleges alkatomra? Természetesen, uram. Van valahol, ugye? Igen, van. Na de hol? Hol? Hozzanak tüstént olyat, ami illik rám, vagy visszahívom az embereimet? Igen, uram. Folytatjuk. Gyere.
Próbálja fel ezt, uram. Nem, azt nem. Megőrültél? Az a darab nem méltó az úrhoz. Hogy nem? De én fel akarom próbálni. Igenis, uram. Tessék, ez aztán tényleg egy egészen különleges ruhadarab. Illik az olyan különleges emberhez, mint ön. Elég hitvány a szövet. Ez csak egy mintadarab. Az ön számára természetesen csak is a legfinomabb anyagból készítjük el. Elment az esetkölyök. Hogy adhattad oda neki azt a pántosságot, amit Hagyd békén a fiút. Mi a csuda ez? Ó, nem. El sem hiszem. Ugye mondtam. Most aztán végünk. Ez a lábra való? Hát ez a lábra való? Bocsásson meg, nagyságos úr. Nem bocsátok meg. Ezt kellett volna rögtön ajánlani. Ez a legkényelmesebb ruhadarab, amit valaha viseltem. Nézze, mindenem belefér. És? Nem csúszik le? Tartja ez a... micsoda? A lábra való válpánt. És most munkára? Varjanak nekem 5, fené 10 lábra valót. De most már finom szövetből. Úgy is van. Ezt magamon tartom. Álljanak meg! Vigyenek vissza mindent! Szedjék a lábukat! Csodálatos. Sehol sem szorít. 1 hét múlva viszem az új lábra valókat. Készen lesznek, nagyságos úr. Max meg a Szabó neki láttak a munkának. Varták egyik lábra valót a másik után. És mire elmúlt a hét, Max azt mondta. Kész van. Megjött az uraság, de nincs ám egyedül. Isten hozta, nagyságos úr. Ezeknek az uraknak is kellene olyan nadrág. Úgy bizony, de csak is nadrágtartóval. Elnézést, de mit ért ön azon, hogy nadrág? Hát nyilván lábra valót. Igaza van, jó asszony. A városban úgy hívják nadrág, nem lábra való. A pánt pedig nadrágtartó. Amerre csak járok, azt kérdi mindenki, hol szereztem ezt a kényelmes ruhadarabot. Nem sokára az egész világ a maguk nadrágját viseli. Köszönöm. Áll az egyesség. Május első vasárnapján lesz az esküvő. Tehát 2 hét múlva. És maga állja a lagzit. Rendben van. Mikor mondja meg Lotténak? Hát május első vasárnapján reggel. Az esküvő napján? Max! Maxnak azonban alig volt ideje Lottéra gondolni. Ő meg a Szabó szinte ki sem látszott a sok munkából. Minden nap látástól vakulásig dolgoztak. Úgy látszott, hogy az egész világnak ilyen újmódi nadrág kell. Ha az apám most látna, egy kicsit biztosan büszke lenne rám. És Lotte többé már nem tartana tacskónak, hanem férfinak. Alig várom már, hogy újra lássam. Hogy megy a sora? És Jokül meg Emil szerencsével járt-e? Nagyon hiányoznak. Jokl közben kitanulta a mesterséget, és jó asztalos lett belőle. Ez igen. Ez a szekrény olyan szép, hogy én sem készíthettem volna szebbet. Többet nem tanulhatsz tőlem. Így hát utadra bocsátlak, ahogy szokás. És mert még sose volt ilyen ügyeskező legényem, mint te, valami különös ajándékot adok neked búcsúzóul. Nincs arra szükség. Gyere velem. Látod, ez az. Ez az asztalka az ajándékom. Köszönöm. Hát ez nagyszerű. A legfőbb előnye,
hogy nem olyan könnyű elveszíteni, mintha mondjuk egy zacskó aranyat ajándékozott volna. Tudom, mit gondolsz. Ez egy közönséges asztalka, amilyen 1000 van. De ez a példány egészen különleges, figyelj! Terülj asztalkán! Hogy csinálta, mester úr? Ámulsz mi? Lehet is. Csak mondd azt, hogy terülj asztalkám. És a varázslat mindig működik? Hát persze, azt is mondhatod neki. Asztalkám fürjet. És nekem ajándékozza? Igen, szorgalmas vagy, megérdemled. De most lássunk neki, mert kihűl a sült fürjed. Köszönöm. Nagyon köszönöm. Emil is kitanulta a mesterséget. Ő őrölte a legjobb és legfinomabb lisztet az egész országban. Nálam is jobb molnár lett belőled. Büszke vagyok rád. Köszönöm, de a szamár is segített. Igen, ez a csacsi csodálatos állat. Neked adom búcsú ajándékul. Nem is rossz. Akkor szamárháton megyek haza, és nem gyalog. Ez a szamár fiam többet tud a teher és embercipelésnél. Miért mit tudnék? Nótázni? Nótáznod neked kell neki, de figyelj csak! Verjedj, csacsi! Szórjad, csacsi! Ki velem mind! Arany! Vigyázz! Ez volt a ráadás. Nekem adja az aranyat tojó csacsit. Szeret téged, mert jól bántál vele. Indulj hát, és úgy bánj vele mindig, mint a barátoddal. Arra mérget vehet, mester úr. Amit tőlem megtanulhatsz, azt már megtanultad. És az újfajta nadrágokkal jó módra segítettél minket. Kifizettük minden adósságunkat, a háza miénk, és így is maradt még elég pénzünk. Ez pedig a tiéd. Nem, ez sok lesz. Ugyan, megérdemled. Itt egy kis elemózsia a vándorútra. Áfonyás kalács is van benne. És mert nagyon a szívünkhöz nőttél, mintha a saját fiunk volnál, elhatároztuk, hogy egy különleges ajándékot kapsz. Mi van benne? Furkó, ki a zsákból! Furkó, be a zsákba! Valahányszor bántana valaki, vagy rosszat tenne veled, csak ennyit mondasz. Furkó, ki a zsákból! Furkó, be a zsákba! Furkó, ki a zsákból! Furkó, be a zsákba! Ez most már a tiéd. Micsoda remek ajándék. Köszönet érte. Mindenért. Büszkék vagyunk rád. Igen? Igen. Útközben hazafelé Jokl elérkezett egy vendégfogadóhoz. Elfáradt a sok vándorlásban, ágyat keresett hát éjszakára. Hé, gazda, hozz még egy kancsóbort. Asszony, egy kancsóbort. Hozom rögvest. Kinek lesz a bor? Nekem. De aztán föl ne vizezd megint. Hogy tennék olyat? Fogadós uram, van szobájuk éjszakára? Az asszonyt kérdezte. Van 2 tallérja? Van. Tessék. Mit hozzak enni? Nem kérek. Egész álló nap gyalogoltam, és fáradt vagyok. Lefeküdnék aludni. Fent vannak a szobák. A 3. balra. Köszönöm.
Itt valami bűzlik. Ez a szobában eszi a magáit. No, akkor asztalkám. Mire is van gusztusom ma? Azt hiszem, sült csirkére, krumplival és babbal. Terülj, asztalkám! Nagyszerű. De tudod mit? Innék egy korsó barna Nem hiszek a szememnek. De nézd! Terülj, asztalkám! Köszönöm. Na hát ez... Ez varázslat. És a varázsasztalka az enyém lesz. Kicserélted az asztalkát? Igen. Ügyesen csináltad. Ilyes vagyok. Akkor terüljön az asztalka. Helyesen. Terülj! Bocsánat, Zárva vagyunk, jó ember. csak egy szoba kellene éjszakára. Az ár nem számít. De csak ha előre fizet. Jó, de a pénzem kint van a szamaromnál. Egy kis türelmet. Beköthetem az istállóba? Ha azért is tud fizetni? Igen. Hogy a szamaránál van a pénze? Verjed, csocsi. Szúrjad, csocsi. Ki velem mi? A legény szamara aranypénzt tojik. Mit? Kié? Az új vendégé. Aranypénzt? Aztán kicseréled a szamarát a miénkre. Nézd, a mennyasszonyi ruhád. Nem akarod felpróbálni? Nem sokára megismered apámat. És Lottét. Tetszeni fog neked. Tudom, legalább 100-szor mondtam már, de hidd el, nincs nála szem. No csak, megint találkozunk. Ha-hó, kis üzletfelünk. Hát, vadászkutya legyek, fiúk, ha ez az illat. Nem frissen sült áfonyás kalácsi. Én nem érzem. Tudod, mi a szabály? Meghagyjuk az életed, és megkapjuk a batyudat. Ezúttal vita nélkül? Mi van ott a hátadon? Nem hiszem, hogy kell maguknak. Azt mi döntjük el. Tehát, ha szabad kérne, de szaporán. Nekem mindegy. Furkó, bújj elő! Bunkó ki a batyuból! Rabló, fuss! Na, hogy futunk. Elő az iszákból! Durunk! Furkó! Furkó, bújj elő! Ti ketten ide hozzám. Te meg ide a zsákkal. Különben lövök. Én is. Én is. Zsák? Hát persze. Furkó, ki a zsákból?
Hoppá! De hát szállj! Segítség! Mi a fene ez? Tisztelt úr! Egy kis alamizsnát szegény vakembernek. Ezt már nem tűröm! Kérem a botomat! Adják vissza a botomat! Furkó, be a zsákba! Ajaj, hogy mászok én le innen? Egész biztos, hogy elég volt ennyi? Elég, elég! Verje, csacsi! Szórja, csacsi! Ki vele mind! Mi van? Már is elfogyott? Na jó. Akkor visszajövök ma este. Terülj, asztalkám! Sonkát, sajtot, szalonnát! Ez a szamár kincset ér. Sajnos ma hamarabb hagyta. Hé, fogadós! Éhes vagyok! Reggeli nincs maguknál? Éhes vagyok! Jokel! Emil! Testvér! Te is hazafelé tartasz? Igen, Molnár lettem. És te? Én asztalos. Mesélj! Ráér, az előbb reggelizzünk. Szép lenne, de itt nem adnak semmit. Talán jobb is így, öcskös. Mit szólnál ahhoz, ha leülnénk valahol a szabadban, és megkapnád életed legjobb reggeliét? Az jó lenne. De honnan szerszel olyat? Gyere! Rántotta jó lesz? Szalonna? Kolbász, sajt, cipó? Gyümölcs és valami édesség? Igen, de honnan teremted elő mindezt? Azonnal meglátod. Tátva marad a szád. Egyszer? Kétszer? És most nagyon figyelj. Terülj! Max! Max? Jokl, Emil! Mit csinálsz te itt? Vándorúton jártam. Szabó lett belőlem. Te? Vándorúton? Gyere ide, öcskös! De örülök, Jokl. Szervusz, Max! A kisöcsénk Szabó lett. Én találtam föl a nadrágot, amit viseltek. Persze. Igen, persze. Ez itt a mesterem búcsú ajándéka. És mi van benne? Csak egy erős furkós bot. Ó, na jó, majd elmeséled reggeli közben. Hát nem nagyon erőltette meg magát a mestered. Figyeljetek! Terülj, asztalká! Pillanat. Terülj, asztalkám! Én nem látok semmit. Várj. Terülj, asztalkám! Nem értem, mi ez. Akkor én vagyok itt az egyetlen, akit valóban becses ajándékkal lepett meg a mestere. Nem kértek egy kis áfonyás kalácsot? Felkészültetek? Verje, csacsi! Szórja, csacsi! Ki velem mind? Ki velem mind? Ki velem mind, te szamár? És mit kellene csinálnia? Várjunk csak. Ez nem is az én szomorom. Az enyémnek nem fekete a lába. A mindenit. Ez meg nem az én asztalom. Mind a kettőt kicserélték. Csak a kövér fogadós meg a felesége tehette ezt. Na, ennek megisszák a levét. Én segíthetek nektek? Te? Nem, öcsi, te maradj itt. Sajnálom, ez férfi munka. Várj meg itt. Fogadós! Jöjjön ki! Beszédünk van magával. Hé! Ki csapít ekkora lármát? Hol van a szomorom? És az? Az asztalkámról való. Maguk ilyet nem tudnak sütni. Megloptak bennünket. Na és ha így lenne. Mit tehetnétek ellenünk, he?
Legénykék. 3-ig számolok, és addigra eltűntök. 1. Tolvaj népség. 2. Nem zavar el ilyen könnyen minket. És 3. Megegyeztünk. Így gondolom én is. Kint valahogy sokkal jobb a levegő. Igen. Itt mindjárt lőporfüstös lesz. Én tényleg segíthetek nektek visszaszerezni az asztalkát és a szamarat. Csikém, most igazán nem vagyok tréfás kedvemben. Holnapra itt lesznek. Max, ne bolondozz már! Mire készülsz? Rabló, vissza! Nem fogad szót a vakarcs. Nekem is volt egyszer ilyen. Keményen kell bánni velük. Mit hozhatok magának? Valami ételt. Talán csirkét. És szállást éjszakára. Csak csülök van. Jó lesz. Na, üljön le! Értem, kutyám. Ez az alak vert ki téged akkor az erdőbe. Sírsz, Lotte? Nem. Jaj, lányom. Tudom, hogy nem könnyű neked ez az egész. De arra is gondolnod kéne, milyen jó életed lesz, ha majd Johann felesége leszel. Nekem nem lesz jó életem. Kérlek, mondd le az esküvőt. Nem tehetem. Láttam, hogy pénzt kaptál értem. Valamiből élnünk kell. Eddig is éltünk valamiből. Nekem nem kell kolbász és sonka. Fogalma sincs semmiről. Ha nem fogadtam volna el azt a pénzt, már rég elvesztettük volna a házunkat. Kislányom, én egész életemben nélkülöztem. Szeretném, ha te majd jobban élnél. És ezért holnap férjhez adsz a falu lükéjéhez. Tudod, hogy holnap lesz az esküvőd? Igen. De én nem megyek el oda. Ó, dehogy nem. Elmész. Sose volt még olyan jó az étel, mint ma. Megmondom a szakácsnak. Végzett? Tele a hasam. Nem fér bele több. És most aludnék egy jót. Mondja csak. Elég biztonságos a háza? Hogy érti ezt? Az a helyzet, hogy egy rendkívül értékes tárgy van a zsákomban. És félek, hogy lába kell. Ettől ne féljen, idegen. Olyan biztonságban van kincsestől, mint az anyja ölében. Na, persze. A szobája odafönt van, balra a 3. Nyugodtan feküdjön csak le és aludjon. Furkó, ki a zsákból?
tetszik a kincsem. Furkó, be a zsákba! Vagy még kérnek belőle. Jaj, dehogy! Kérem, ne! Ne! Kegyelmetlen! Lehet velem beszélni. Ha visszaadják a fivéreim asztalkáját és szamarát. Vissza. A szamár a régi éléskamrában van. És az asztalka kint a konyhában, kérem. Kérem, irgalmazzon. Na jó. Ha az aranyat, amit a szamárból kicsaltak, szintén visszaadják most azonnal. Igen. Nem. De! Furkó, ki az? Az ne! Inkább Mindent visszaadunk megteszünk, mindent. Igen, amit mond, mindent az visszaadunk. egészet visszaadjuk. Csak a Furkót ne hívja. Berta? Berta, tényleg te vagy az? Bánom már. Nagyon bánom. Kérlek, bocsáss meg. Szent igaz? Dühített, hogy olyan csúnyán megtréfáltál. De nélküled talán soha nem lett volna bátorságom vándorútra kelni. Kössünk békét, Berta! Helyes. Megszökött. Mi? Bezártam este a szobába, de megszökött. Hova szökött meg? Ördög tudja hova. Ha nincs mennyasszony, nincs esküvő. Most mit csináljunk? Mit? Hát keressük meg. Igen. Hozd a lovakat, meg a béreseket gyorsan. Gyere, menjünk tovább. Nem hiszem el. Ez az én szamaram? Igen, és az én asztalkám. Igen, hogy csináltad ezt? Azt nem lehet hamar elmesélni. Max, te egy hős vagy. Hát, öcsi, nem is tudom, hogy köszönjük meg. Egyszerűen. Ne hívjatok többet öcsinek. Megígérjük, öcsi. Hogy került ide Berta? Ó, az hosszú történet. Itt van Johann. És hogy kicsípte magát? Ma van az esküvőm. Gratulálok. De a mennyasszonyom eltűnt. És ki a boldogara? Lotte. Nem láttátok? Nem. Joka! Apa! Apa! Emi! Gyerekek! Max. Bocsáss meg. Bocsáss meg, hogy inkább hittem a kecskének, mint neked. Gyerekek, ez életem legboldogabb napja. Mindent meséljetek el. Mi történt veletek a messzi nagyvilágban? Ha? És mindegyik fiú elmesélte apjának a maga történetét. És mint várható volt, annak leesett az álla a nagy ámuldozástól. Igen, és ha Max nem lett volna, akkor üres kézzel jöttünk volna haza. Jó. Max, a fészerben van egy kosár szép alma. Megtennéd, hogy kihozod? Persze. Lotte? Max! Azt hittem, nem látlak viszont többé. Na hát, felnőtt lett belőled. Azóta még szebb Azt hittem, rég elfelejtettél. Mindig csak Attól rád féltem, nem jössz gondoltam. vissza. Dehogy. A legnagyobb kincsem egész idő alatt ez a csat volt. Ezen kívül megígértem neked, hogy visszajövök hozzád. De amint látom, elkéstem. Férjhez mész. Igen. De nem Johannhoz, hanem hozzád. Hozzám? Nem nekem kell megkérnem a kezed? De neked. Te bújtattad el Lottét. Elbújtattam. Csak befogadtam. Cselédnek!
Nem cselédnek, inkább a menyemnek. Ebben nekem is van beleszólásom. Hát még nekem. Kérem vissza a pénzt. Alig marad belőle. De hát szeretik egymást. Nem lehet mit tenni. Hogy ne lehetne? Adj el, Staller. Rendezzük békésen az ügyet. Apa? Tessék. Nézze meg, hogy fedezi a költségeit. Az adósság rendezve van. Gyere, Johan. Na és én? Elveszed Waltrautot. De ő nem olyan szép, mint Lotte, és még buta is. Akkor éppen illetek egymáshoz. Lotte, Glockenbach. Hozzám jössz feleségül. Ó, igen, Maximilian. Hozzád megyek. Hát én inkább megyek is. Köszönöm, hogy megmentetted Lottét a Lüke Johanntól. Ime? Örülnék, ha maradnál. Azt hiszem, Lotte most szóba se áll velem. Nem miatta maradj, hanem miattam. Miattad? Miattam. Hát ezekben mi ütött? Családban marad. Gyere csak! Gyere! Emlékszel még a húzóckodásom? Hát persze. Igazából fagyöngyöt akartam szedni neked. Aha. Nálunk azt mondják, hogy a fagyöngy alatt szabad csókolózni. Azt mondják? Igen. Magyar hangok: Forgács Gábor, Pálmai Szabolcs, Juhász Zoltán, Szatmári Attila, Bartók László, Németh Kriszta, Bogdányi Titanilla. Szerkesztő Virág Anita, magyar szöveg Asztalos József, hangmérnök Sebestyén Dezső, vágó Mohácsi Nóra, gyártásvezető Kun Márta, szinkronrendező Mohácsi Emil. A szinkron a Duna Televízió megbízásából a Liget stúdióban készült. Itt végződik a történet, és egy új kezdődik el. Ja igen, és ma is boldogan élnek, ha azóta meg nem haltak.